filmsztár Keanu Reeves hétfő este óta Budapesten lelhető meg. Itt forgat ugyanis 2 hónapon keresztül majd, és természetesen mindig mindenki tudni akar minden lépéséről. Ezt a vágyat igyekszünk most is kielégíteni. Keanu Reeves Dorottját választotta. Budapest egyik legpatinásabb utcájának legszebb épületében talált rá átmeneti luxus otthonára. A világhírű színész hétfőn este stábja nélkül egyedül jött Magyarországra. Ezek a felvételek akkor készültek, amikor megérkezett a Ferihegyi reptérre. A Matrix sztárja, ha teheti, kerüli a nyilvánosságot. Nem szívesen találkozik a sajtóval sem. Annyira ragaszkodik intim szférájához, hogy szakácsot is hozott magával. Így nem csak az éttermi poszttól kiméri meg magát, hanem rajongóitól is. Ez a fekete autó hozta az ételt ma kora délután ahhoz a filmgyárhoz, ahol Keanu Reeves a következő 2 hónapban forgatja a filmjét. Lehet, hogy nekihozták az ebédet? A világsztárral egyébként legutóbb a Konstantin a Démonvadász című film római bemutatóján sikerült interjút készítenie az Aktívnak. Akkor elárulta, annak ellenére, hogy szerepe szerint önpusztító életet él, vigyáz az egészségére. Igen, tudom, a szereplő rengeteget dohányzik, mindig stresszes és önromboló életet él. Azok a forgatási napok, amikor sok cigit szívtam, nagyon húzósak voltak. A világsztár most a 47 Ronin című filmet forgatja a Rákospalotai Riley stúdióban, ahol ma délelőtt már a szokásosnál is nagyobb nyüskés volt. A 18. században játszódó szamurájfilm díszleteit ezekkel a teherautókkal szállították a filmgyárba. A 4 méter magas kerítés mögött már nagyrészt áll a japán falu. Információink szerint ma tartották a szereplők ruhapróbáját. A színész pedig délután beiktatott egy kis városnézést is. A készülő film egyébként egy csapat vezető nélkül maradt szamurájról, úgynevezett Roninról szól, akik bosszút akarnak állni vezetői haláláért. Én is viszem mindenhová a szakácsomat, csak ő még a feleségem is egyben. Most jön a riporttal.